cracky. Cracky. While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
Üdvözlök mindenkit, csodálatosan szép reggelt. Én Ati vagyok, és belevágunk egy újabb streamre. Mi újság, mi újság? Hogy telt eddig a napotok? Bár még reggel van, úgyhogy van, akinek most indul. Hát folytatjuk tovább a Sherlock Holmes. Újabb rejtelyeket oldunk meg, bűntényeket tárunk fel, gyilkosokat kapunk el, tetteseket rakunk rács mögé. Ezek a tervek a mai napra. Nem húzzuk az időnket, én azt mondom nektek, hanem belevágunk. De mielőtt belevágnánk, mert a krumpi olyan menő volt, hogy streamen kívül követett be, úgyhogy hatalmas pacsi neki, játék, pacsi, és üdvít köztünk neked, mert a krumpi. Na, hát én adok hangot a gémre, igen. Ó, hát igen, mondjuk így olyan hangos jellegű a történet. És át is megyünk, hogy ott van, nagyon jó. Úgy. És hát folytassuk. És a büntényünk neve? A Vérfürdő. Hát, csak nem volt akkor a Vérfürdő, hát meg kell néznünk. A kamera az egyébként megint. Haló? Igen, nem, most jó. Úgy, hát ez nagyon jó. Hát hadd szóljon. Lássuk azt a büntényt. A végére járunk mindennek is. Mr. Holmes. Holmes! Ajjaj. What happened? I feel Ajjaj. deathly. And you look it. Let me examine you. Please don't tell me that you've returned to your old habits. Ajjaj. The pupil is dilated. The pupil is dilated. Kitágult pupillák. Az sok mindenre utalhat. The temperature appears to be normal. Nincs láza. Na nézzük meg a I need to pulzust. concentrate and count the heartbeats. I need to Hogy? a weak pulse. Gyenge Around pulzus. 50 beats Az per nagyon minute. kevés. Az rettenetesen kevés. Haló? But you're dying, Holmes. Your pulse rate is dropping. We need to get you to the hospital immediately. Ajjaj. The antidote. Give it to me. The antidote? Ellenszer? You mean that you're poisoned? Now. Please. Here, drink it all. Ajjaj. Don't tell me that you did this to yourself. Hemlock and datura. I was compelled to. Holmes, imagine if I'd not returned home when I did. What might have happened? I knew that you would. Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you. Megjött Lestrade Mr. felügyelő. Holmes is unable to see anyone at the moment. He is unwell. A good day, Inspector. És már talpon is Mr. van. Holmes, I'm glad to find Varázslatok you here. vannak még. I need your help. This is a strange one. Újabb We've ügy. brought in two young bankers from the city, sons of lords, members of the chamber, and so on and so forth. They were found stranded in a rowing boat that was drifting on the Thames. Ajjaj. A romantic escapade with an unhappy ending, Lestrade. What? Well, yes, they were both in the bath, but what? As I Ajjaj. said, Ott valami And csúnya they dolgok were tied történtek. together. you are lacking in imagination, Inspector. Well, no, I'm not. Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Oceanic printed on it and signed by the Merry Men. The said- Oceanic. Isn't that the largest steamer ever built? Yes. Ajjaj. And these two young banker chaps are sons of the owners That's a- of the White Star valami Line, csúnya the dolog company volt. that built it. There are rumours of corruption. I'm not interested in politics, Lestrade. I'll keep it then. Here's another one that's a bit more complex and maybe to your liking. It's a murder, but we're unable to find any weapon. We haven't touched anything. It's at the Roman Baths in Strand Lane. A murder.
A Ajaj. vanishing weapon, the Roman baths. That's for Gyilkosság us. a római Watson, fürdőben. fetch your hat. Na vizsgáljuk ki az ügyet, hogy mi történhetett. Csatlakozz eszédhez a Strand Lane fürdőben. Hát akkor irány a fürdő. Hát így már értjük a gyilkosságot. Azaz a Vérfürdő címe a történetnek. Hát lássuk. Nagyon jó az átvezető egyébként, még mindig nem a megszokott, csak tölt a képernyő és ennyi, hanem a történik is közben valami. Úgyhogy ez még mindig tetszik. Hello, Gragoszki! Köszi, Köszi, hello, mi újság? Beautiful place. With a dreadful murder. The body of Sir Rodney Bentcliffe is still in the steam room. It has not been touched, per your usual instructions, Mr. Holmes. I shall be waiting for you here, but please hurry. Triton Holmes mindent megold. Gyanúsítottak, Are you nézzük able meg. to identify the men who were with the victim in the steam room? Yes. The manager of the bath, Sir Sir Gregory George Pitkin, Pitkin. a lad from the city council, Garrow, and an Hát, archaeologist by the name of megjött a jó Blinkle. idő. I think the plump one, Garrow, did it. He doesn't Mindig seem right in the head. Well, we shall see. Hát az szép. Nézzük a fegyvert. You found no murder weapon? No, and that's why I called you. All three witnesses and the victim were locked in when the murder occurred, and they remained so until we got here. We even had to pick the lock to enter. I see. Sőt, azt kell mondjam egyébként, Gragoszka, hogy még melegebb is lesz, amit nem bánok egyébként, végre megjön talán a nyár. Nem volt gyilkos fegyver. Érdekes. Nézzük a tanúkat. Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room? Yes, a Mr. Phillips. He was the one who called the police. He'll be able to give you more details. Na hallgassuk ki az első tanunkat. Hát egyébként igen, tehát én is azt tudom mondani, hogy már ez is sok, de hát ez van, a nyár ezt hozza magával. Vizsgáld át a teszthelyet, aztán ellenén fürdő környékét, találd meg a helyezett fegyvert, amely a Sir Rodney Bentcliffe-et megölték. Na, hát Any ezt... progress, Mr. Holmes? Na, menj innen, hallgassuk ki. The steam room's on the other side, Mr. Holmes. Ja. Mr. Phillips. Nézzük meg. Good day to you, Mr. Phillips. My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr. Watson. Would you be so kind as to answer our questions? Certainly, sir. Na, nézzük meg először a fiatal embert, vizsgáljuk meg. Enyhe ráncok, tehát nem fiatal. Keményített gallér, kifinomult, tehát tehetős emberről beszélünk. Manchester rajongó. Ahó. Ma küldött távirat. Igen. Azt láttuk. Kifinomult fénylő gombok. Ez is arra utal, hogy pénzes emberről beszélünk. Ollóvágás. Egyedül él. Ha, akkor valószínű magának vágta a haját. Jó, tehát egy kifinomult emberről beszélünk, aki egyébként már nem olyan fiatal. Egyedül él, nincs felesége. És magának vágja a haját. Please tell us the chain of events from the start of your day. Everything that you can remember. The slightest detail may be of importance. Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths. I made sure that the room was clean, and I prepared the towels. The brazier was still burning. There was a fire burning all night. Egész éjjel égett Yes, a tűz. Sir Gregory ordered me to light the brazier yesterday. It takes some time until the room is fully heated. The gentleman had a meeting at 9 o'clock this morning. I wanted everything to be perfect. They'd been in the steam room for 20 minutes when I suddenly heard shouting. I ran to the door, but it was closed. I couldn't open it. So I ran out to the street to call for the police. One constable came up, and then there were others, and they picked the lock. Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched. Voltak mások is vajon? Did you receive any other visitors this morning?
No one. Until these gentlemen arrived. Sir Gregory was the first. And then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr. Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed. What happened after that? I waited until they'd all entered the steam room, then I returned to the hall. The changing room door was open, so I should hear if they needed anything. You would have heard if someone had entered or left the steam room. Certainly, sir. These doors make a lot of noise. Szóval két úriember érkezett a gőzfürdőbe. Emberünk nem hallott semmi különöset. Úgyhogy ez gyanús. Phillips manchesteri származású, gondoskodik magáról és a helyről, ahol dolgozik. Jó alkalmazottnak tartják, ma reggel feladott egy táviratot, valószínűleg a szülővárosába. Nice. Phillips ma reggel fél 8-kor küldött táviratot a posta hivatalból. Jó. Igen. Oké. Nagyon jó. Na hát akkor nézzük meg a fürdőt. Are the steam rooms on the other side, Mr. Holmes? Másik oldalon. Nem. Onnan jöttünk. Igen. Na nézzük meg a gőzfürdőt. Koncentrálj részleteknek, amelyeket mások hajlamosan figyelnek kívül, hogy pezsgős üveg. Champagne for a special occasion. Ha, egy különleges pezsgő. Valami gyanús. Champagne for a special Jó. An ice bucket to keep the champagne chilled. És a pezsgőt hűtötték. Más egyebet nem találok róla. Haha. Igen. Expensive clothes belonging to one of the men from the steam room. Ó, egy előkelő úriemberről van szó. Úgy. Clothes belonging to one of the suspects. Az egyik gyanúsítottunk ruhái. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Jó. Igen, egyelőre nem látok semmi gyanúsat. Na nézzünk be a gőzfürdőbe. Úgy. Lord Holmes. Ah, death with a peculiarly Roman piquancy. The one you witnessed half an hour ago. Let us forget about that. Na vizsgáljuk meg a testet. Arc. There was only one hit from the weapon. It pierced the right eye straight through to the brain. Death would have been instantaneous. Szóval szemen szúrták, ami áthatott az agyán, így egyből belehalt. The wound should not have bled so profusely. This pool is rather large. Ha. Igen. Some dirt or earth. I'll take a sample. Ha. Some dirt or earth. Some dirt Ott or osz earth. van. Look, Watson. He was wearing a ring. He very likely removed it before the steam session. Ó, szóval van felesége. The death is very recent, between 30 minutes to 1 hour ago. És másfél órával ezelőtt halt meg. I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting. Constable, we have finished with the body. We don't have many leads here. What concerns me Hát ez is that we kevesebb still jó, have mint to ami find the egyáltalán murderer. lehetne. Mr. Holmes? Please have the body removed without disturbing anything else in the room. All right, Mr. Holmes. I was wondering, Holmes, it's fairly reckless to carry out a murder inside a closed chamber. Why do you suppose they did it? There are a great many possibilities. The murderer was in a hurry, or he is an artist, or a ghost.
Or he wanted to ensure that I'd be brought in on the case? Probably the latter. You are ridiculous. Do you know that? Na, hát igazából másfél órával ezelőtt állt be a halál, szemen szúrták át az agyán a tárgyal, ami a halálát okozta. A fiatalember tehetős, illetve felesége is van. Hát nem egyszerű együtt, mert a gyilkos fegyverünk az nincs, és elég sok vér. I should check this blood sample at Baker Pont el Street. annak ellenére, hogy This key was covered in blood. nem I should ask szabadott volna. Phillips about it. Egy kulcs. De minek a kulcsa? Igen. Szemüveg. The brazier is still burning. The heat here is extreme. It is too hot. I cannot reach into it. Igen. It is too hot. Jó. Alaposan meg kell vizsgálni mindent. It is too... Jó. I will need Olvasd something fel. to pick up this melted metal. Tehát szükséges. Hát jó, valami... It's horrible. So Rodney, he's dead. I'm in shock. I don't want to talk. De elég It's majd fogtok. horrible. I can't talk at the moment. The grid cannot be removed. The weapon is nowhere to be found. Mr. Holmes? Mr. Holmes. What should we do Na. next, Holmes? Annak örülök, ha tetszik, Gragoszki. Nekem is nagyon megtetszett egyébként. Kellene keresnünk valamit, amivel meg lehet fogni. Oh, One lens is cracked, probably due to the temperature of the brazier. oh, szóval a hő hatására meglepett a These szemüveg. lenses are for myopia. The wearer is short-sighted. Szóval a viselője rövidlátó volt. Vér a törölközőn, haló? Blood traces wiped on the towel. Ott lehet új lenyomat is. I found him. I touched his shoulder, thinking that he was just asleep. I don't want to stay here. Let us out, please. It's horrible. So Rodney, he's... Na, jól van, csöndbe legyél, jó? Gőzkapcsoló. Igen. With the steam on, I'm unable to see even a few feet away. Ó, ott van valami. Gőzkapcsoló, igen. Jó. Járjunk körbe mindent. Úgy. Igen. Mi az, amit nem vettem észre? Valami biztos, hogy van. Ez az egy dolog, amit meg lehet vizsgálni. Igen. Na nézzük, valami változott-e. Mondjuk a szemüveg. Nem. Hát, de ezen más nincs. I found him. If you have to interrogate me, I'd like to be dressed properly first. I can't understand what happened.
Am I allowed to leave? Mr. Holmes? Szedjünk elő valami tárgyat. These clothes belong to one of the suspects from the steam room. Hát mondjuk ez lehet, hogy jó lehet nekünk. Unopened. It was intended to be enjoyed after the steam session. Tab. Igen. De pont az ünök pezsgő és egy jégvödör, ami a fürdő öltözőjében volt. Igen. Ez a kulcsszőr Rodney teste alatt lévő vértócsában hevert. Jó, vérminta van nálunk. Jó. Expensive clothes, belonging to one of the men from the steam room. Úgy. Kell oda valami tárgyat Mr. szereznünk. Holmes, I should like to take the suspects to the yard. You can interrogate them there. Any objections? Please wait. I need to do something first. Jaj, nem lesz Réddel akartam beszélni. Félrenyomtam. Mr. Holmes? Mr. Holmes. Please wait. I need to... Mr. Holmes még várat. I'm always wondering what's on your mind, Holmes. Ha te azt tudnád, beszéljünk Mr. Phillipsszel. Igen. How many people have keys to the steam room? We have just the one key for now, which Sir Gregory gave to me. So, this morning you opened the steam room, and then? I put the key inside my desk, but when they called, I couldn't find it. It had disappeared. I don't know where it is. Did you leave the baths at any time, or receive any visitors? No, sir, I did not. Igen. Véres... nem. Rossz válasz volt. Did you leave... No, sir, I did not. Fölvető. Na nézzük meg a reggeli You are not táviratokat. telling the truth, Mr. Phillips. You left your work this morning, and you went to the post office, where you dispatched a telegram at around 7:30. But how could you... No, The telegram was for someone in Manchester. Mr. Holmes, it's I'll tell you everything. I left the baths at 7:20. My sister wrote to me yesterday, and she needed a reply, or our mother is unwell. I was away for 20 minutes, and I closed the baths on my way out. Did you receive a reply from your sister? No, she wasn't meant to. I just told her to pawn my old school uniform so that she could pay for the medication. Did you check to see if the key was still in your desk when you returned? No, I didn't. Please, Mr. Holmes, don't tell the police about this. Sir Gregory would give me the sack. I need this job. I see. Hát gyakorlatilag hazudott, elhagyta a helységet. Én meg megtaláltam There is a a bottle of kulcsot. champagne on ice in the changing room. Do you have any idea who left it there? There is? Are you quite certain? I didn't pay any attention. Do you believe that it's important? These baths are becoming sinister. Na, We Watson. don't have many leads here. Ezt én is tudom, Watson. Van Mr. nálad Holmes? valami? Mr. Holmes. Adjatok valamit, amivel ki tudom szedni azt a izét, szóval érted. Vagy már nálam van, és csak én nem vettem észre, úgyhogy... Do we have to stay here? I feel ill. I want to go. Nem érzed, I don't want to stay here. Let... The brazier is still burning. The heat here is extreme. I will need something to pick up this melted metal. De akkor mit? Vizsgáljuk csak ezt a gőzt kapcsolót meg még egyszer. Úgy. Biztos, ami biztos With the alapon. steam on, I'm unable to see even a few feet away. Az láttam, igen. Lebuktok ám, hogyha valamit rejtegettek. Mindent is látok.
Igen. De vajon mivel szedjük ki? Azt nem lehet így kiszedni ezt a kallattyút a helyéről? G. Newell and Sons, Steam Specialists, Seattle, WA. Ja. Hát jó, egyelőre itt nem találtam semmi olyan tárgyat. The grid cannot be removed. De ezt eddig is tudtuk, hogy azt nem lehet. Mr. Holmes? Valaminek kell lennie. Clothes belonging to one of the suspects. Expensive clothes. Ezt nem lehet így magammal vinni, hogy ezzel így kikotorjam. An ice bucket to keep the champagne chilled. An ice bucket. Igen. Hát nem lehet. Valamit keresni kell. Hát amúgy igen. Lehet, hogy túl egyszerű lenne, de... All these events are bad for the baths. And my job. Jó, csendbe legyél. The steam room. The changing room. Ja, innen jöttem ki, ja. Maradunk itt. Igen. Ó, oh, most már be lehet jönni ide is. Na nézzünk itt körül. Hát a polcok. Na itt hátra lesz valami a polcon, amivel ki tudjuk szedni. Igen. A doboz. A glass plate negative is missing. It is a glass plate negative of an Egyptian statue. Ja. Ja, ugyanazt lehet megvizsgálni, csak... Ja. A glass plate... Azt igen, azt észrevettük. Ja. Igen, más egyéb. Hát igen. Az agyagozás ugye olyan, mint művészet. Szóval ezt valaki így nagyon... Ezt nem lehet forgatni? Nem. Ja. Ja, körülnézünk még, nem adjuk fel. Van egy seprű. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Ja, akkor az nem lesz fontos. Na nézzük meg az asztalt. Sir Rodney tervezetek. Kedves barátom, jövő hónapban sajtótájékoztatót szeretnék szervezni Strand Lane fürdőben. 1893 figyelemben méltó év volt az egyiptomi munkám szempontjából, de most itt az ideje, hogy az angol régészetre összpontosítsak, fényderítsak nemzeti kincsekre, és felfedjem őket a nyilvánosság előtt. Szeretném, ha minél több újságíró jelenne, hogy megörökítse ezt az eseményt. Elég jól bánunk velük, talán kedvező képet vessenek, szeretném felmelegíteni Lord Blackmore-ral a való régi barátságomat és a királyi régészeti intézet különleges alapjait felhasználni erre az eseményre. Sir Rodney Bentliffe. Aha, szóval itt egy találkozót tartottak, de így már értem az agyagedényeket. Kevesen vannak köztünk, akik azt állíthatják, a Sir Rodney Bentliffe neve ismert nincsen számunkra.
Ő az úriember olyan vagyonnal, hírnével és életerővel rendelkezik, minek köszönhetően az Angliában bőven megtalálható fajtásai közül a legjobbakkal vetekszik. Olvassa, megtanulunk. Intellektusa egyrangú bajaival, melyet az európai arisztokrácia fiatal hölgyei is gyakran hangoztatnak. Befolyásos kapcsolatokkal rendelkezik a lordok házában és befolyással bír a politikai világban. Vannak, akik könnyörtelennek tekintélyelvűnek neveznék, inkább úgy jellemezném, hogy Sir Rodney elszánt és ambiciózus. Jelenléte bármely régészeti lelőjen csak a sikert jelentheti minden érintett számára. Nagy kincskereső volt ez a Rodney. Keresés az archívumban. Az 1893-as év figyelemre méltó volt. Aha, azt meg kell néznünk. The Times. Csodálatos újragyitás a Strand Lane római fürdő ásatási kutatásaihoz. A kutatási erőfeszítések már majdnem leálltak, amikor Sir Rodney Bentley személyesen megérkezett a megmentő. Sir Rodney azonnal átvette az ásatás irányítását, azt állít, hogy a helyszínen egy nagy rejtély újság rejlik. Ígérjük, hogy minden izgalmas hírről tájékoztatni fogjuk olvasóinkat. Sőt, még az újságok is írtak róla. Na. Akkor ez a Sir Rodney, ez tényleg elég nagy hírnévvel rendelkezik. Dokumentum. Ez a fémlemez régészeti. Érdekessége mellett úgy tűnik, hogy valami nagyobb dolog része. Jelenleg nem tudom pontosan meghatározni, hogy mi lehet az. Oh. Vizsgáljuk csak meg. Ha! Itt volt valami. A shape has been cut in the plate. What should be done with it? Ha. Igen. Perforált fémlemez. Ja. Archaeological findings. Old clay pots with numbers inscribed upon them. Igen. Jó. Vizsgálj csak meg azt az asztalt, még ott még volt valami. Archaeological. Jó. Kell itt lennie valaminek. Ögy. Nagyon jó. Tools used by archaeologists in their research. Jó. Tools used by archaeologists in their research. De ez amúgy jó. I will need these tongs. Ott a fogó megvan, mivel szedjük ki. Na, erre vártunk. Ögy. Én amondó vagyok egyébként, hogy nyisd ki az ajtót, hogy erre amúgy még el lehet jönni. Szóval én itt azért körülnéznék. Biztos, ami biztos alapon. Ajjaj. My God, are you all right? I wonder how this could have happened. Ajjaj. Yes, it is somewhat treacherous. Fortunately, I am unscathed. To where does this corridor lead? To the frigidarium, the coal room. Barely unscathed and by a very small margin. And treacherous is an understatement. Hát megpróbáltak megölni. Na nézzük csak meg. Those stones weigh tons. We won't move them. It does not matter. If our investigation requires it, we shall ask for them to be removed. Ha. Akkor el kell őket távolítatni. A leomlott törmelék jellegűt. Na, gyere Watson. Megnézzük a parazsat. Úgy. Másszán oda-vissza. Nagyon jó vagy. Na. Na. Úgy. I should analyze this melted metal. Nice.
Elemzés elvégzése. Olvasztott film, amely a parázsban volt. Jó. Igen. Na. Úgy érzem, egyelőre itt végeztünk, úgyhogy beszéljünk Lestrade-del. Úgy. Mr. Holmes, I should like... Vigyed. None, Lestrade. Na. Most azt csináljuk, ha visszamenjünk a Baker Streetre. Elemezzük a mintákat. És ha elemeztük őket, akkor elmenjünk kihallgatni a gyanúsítottakat. Hát, ha többet tudnak. Itt azt mondják, úgyhogy... Úgy. Na, irány az elemzőasztal. Szennyeződések elemzése. Úgy. Pyrite, otherwise known as fool's gold. A bolondok aranya. White clay particles. Fehér anyag. White clay. Pirit. Vajon lehet-e még benne más? Jaj. Hát, nem tudom, egyelőre nehéz lenne megmondani. Selenite. Interesting. According to the color and its composition, I deduce that this sample is white clay. Now, I need to find which area near London this sample belongs to. Igen. The sample of dirt belongs to the White London clay region, located near the city of St. Albans. Egyelőre nehéz, mert ott van gyanúsítottnak az alkalmazott is, aki elhagyta. Lehet, hogy összeállt a gyanúsított vagy a gyilkossal. Úgyhogy lehet egyelőre ő is, mint gyanúsított. Lehet egyébként a fürdőnek a vezetője is, mint gyanúsított. Úgyhogy sokat Let gyanús us analyze körülmény. this blood sample. This blood has not coagulated well. It seems very liquid. That is strange. Let us see what is inside it. Hydrogen peroxide will bring any foreign matter to the surface. I must take a pipette and place several drops of hydrogen peroxide. Pipetta. Hol van a pipetta? Halló? Hogy? Igen. Water. This blood is heavily diluted with water. Oh. Szóval azért nem alvat meg a vér, mert fel van higulva vízzel. Hát ugye gőzről beszélünk. This is a piece of metal taken from a brazier. It appears to be silver, but I need to be sure. If it is silver, it will be possible to melt it, since silver's melting point is at around 900 degrees Celsius. Let us compare this sample with a silver penny by testing it with acid. If it changes color to match the result of a reaction with a silver coin, then it is silver. I must take a pipette and... Na nézzük csak meg. The reaction is the same red stain. It is silver, Britannia silver quality. Britannia minőségű ezüst. My analysis table. It is useful for my work. Na, tabuláljunk egyet. Az olvasztó filmben kiderült a britanniai minőségű. Igen. Na nézzük meg az archívumot. On the sofa for the third time today. Well, don't be surprised if Watson sits on you again. De mennyire aranyos, nézd már meg. Halló? De cuki.
A. Na nézzük meg a perforált lemez. Azt mondja, hogy egyiptomi. Igen, művészet, British kor. Nem. Igen, nem. That is not the one I need. That is not the one I need. Igen. Igen. That is... Nem. Na. Hogy? Igen. Bencliff múmiája a nagy ásatás Halszalomban több mint 3 évig tartott, a régészeti munkától Sir Rodney Bencliff irányította, találtak egy múmiát kivált szemekkel, szokatlan pózban elhelyezve. A jobb szem, a jobb keze megfeszült, mintha valamiért vagy valakiért nyúlt volna. A múmiát függőleges helyzetben temették el. Nagyon különös tulajdonsága, mint a kétségbeesett múmia nevet kapta, a közelben latin írást találta. A szeme által bűnhődött, mert azt látta, mire nem volt méltó. Ajha, a múmia feltétlenül inkább római, mint egyiptomi, mivel sírban talált néhány szimbólum, közös a mitrai misztériumokkal. Here it is. Aha. By the eye he was punished, for he saw that he was not worthy. Dreadful. Érdekes. Igen, ezt elolvastuk. Ja. My archive. Na, játékviselk egy. Igen. Jó, akkor menjünk el a Scotland Yardra. Vizsgáljuk meg a holmiukat. Ahogy. Szép jó napot kívánok! Jöttem elemezni meg ilyenek. Engedjél be oda? Nagyon jó vagy. Mi ez? Bencliff holmia. Na nézzük meg. This ring was most likely the one that Sir Rodney wore. He removed it before entering the steam room. Ez a gyűrű hiányzott az ujjáról. Haha. És ezt vette le, mielőtt bement a múzeumba. Ha. An Egyptian symbol. It is a very old jewel. Oh. An Egyptian... Igen. I see the join. This ring was repaired, and quite badly too, with silver. Why on earth would they wear such a ring? A very pertinent question. Szóval egy régi gyűrűt viselt, gondolom valamelyik ásatásán találta, és megjavítatta magának, de valamiért fontos volt neki, hogy viselteti. Rodney Bencliff's notebook. It may contain something of interest. The last pages were torn out. We must find a way of retrieving Sir Rodney's last lines. Watson, please prevent anyone from entering the room. But first, fetch me a pencil. To begin with, a few strokes of the pencil will be enough. I don't want to damage the traces. Igen, ott már látom. Hogy? Ott van. Azaz, én nagyon sikálom. Úgy, ennyire még nem sikáltam semmit. Mármint, hogy semmi olyan. Azaz. Azaz, Mr. Holmes. Sikáld. Arra nem volt szó, hogy ennyire részletesen ezt ki kell nekem pingálni.
nagyon! Azaz! Azaz! Gyerünk! Már fáj a kezem, haló? Hát semmi olyan. Na, gyerünk! And then to gently smudge the leftover pencil marks with a handkerchief. I'm sure that Watson won't mind if I use his. Jaj, jaj. Aha! Ott van. Ott van, láttam. Mr. Holmes, the coroner... But what are you doing? Tampering with the evidence? I prefer to make them talk. Today, I almost found it. This date will go down in history. Sir Rodney was about to make an outstanding discovery. Wonderful. I could retrieve only the final words. The rest of it is lost. Perhaps the autopsy will assist us in that matter. I'm not sure that I can allow you to inspect the body now. I am sure that you must, Constable. Well... Na, vegyél vissza. Hát egyébként igen, az egy jó indok volt, hogy valami fontos felfedezés előtt állt, és emiatt meggyilkolhatták. Téma Sir Rodney Bencliffe, életkor 63 éves. A jobb szemgolyó beszakadt, miután beleszúrtak egy görbe pengéjükést annak markolatáig. A penge átvágta a homlokcsontot, orbitáját. Leszakítva a homloklebeny egy részét és a corpus callosumot, majd a kisagyba fejezve vett pályáját. Vérzéses elváltozásokat okozott. Szóval egy görbe pengéjű kést, aminek a pengét teljesen átszúrták, ami áthatolt a homlokcsonton, meg azért az úgy haló, az gyakorlatilag az így haló, az így átment az egész fején, haló. Mindezek a sérülések közvetlenül az egyén halálához vezettek. A jobb tüdő felső lebenyénél egy régi sérülés található, amely nagy mennyiségű nyálkával és törmelékkel van tele, melyet valószínűleg egy temetkezési kamrában lélegzett be. Gondolom ásatás közben. Ez származhat bomló múmiából, vagy kiszáradt bomló élelmiszerből, amiket az elhunyt mellé tettek. Úgy tűnik, hogy a test többi része sértetlen. Ja. Már majdnem megtaláltam, ez az a dátum be fog vonulni a történelembe. Ja. Ez a gyűrű rendkívül réginek tűnik, és rosszul javították meg. Ja, még nem vizsgálta meg mindent. A hand-drawn map. Oh. Ez egy régi érme. An old and rather dirty coin. Wow. Hát ezt elraktuk zsebre, benyúltuk mint olyan. Sir Gregory Pitkin igazgató Mr. Blinkholmnak. Kedves uram, az általán képviselt érdekek megkövetelik, hogy a fürdőhely helyzete jobbra forduljon. Jelenleg a frigidárium másodások továbbra is az önirányítás alatt tartoznak, de a munkálatok mégsem haladnak. Nem találtak semmi értékeset, és nem tudjuk a frigidáriumot nyilvánosság számára hozzáférhetővé tenni. A frigidárium értékes eszköz, római fürdő, élményének újjáteremtésében. Arra kérem önt, hogy a következő 2 hónap folyamán fejezze be a munkát. Használja a hátralévő időt arra, hogy befejezze a régészeti kutatásait, és találjon magának egy másik munkahelyet. Oh.
Kb. Az igazgató is gyanús. Gyanús nekem. Én mondtam. És fenyegette az állását. An ordinary pencil. Ja. When Garrow found Sir Rodney dead, he wiped the blood upon himself. When Garrow found Sir... Ja. Gyógyszeres fiola. A phial with herbs. Do you know what it is, my dear fellow? Drog. It's the St. John's wort flower, Holmes. It's commonly used as a drug against melancholia. However, an overdosage might lead to a rash or even hallucinations. Hát lebukott, szipuzott. An embroidered silk handkerchief. A fountain pen with solid gold trim. Oh, az szép. Sir Gregory Pitkin's visiting card. Ó, egy névjegykártya. Jó, gyakorlatilag akkor megvizsgáltunk itt mindent. What should we do next? Majd én azt tudom, hogy mi lesz a következő lépés. Gareth Warbanks Freeport használ erős biológiai mellékhatásokat vált ki, ha túladagolják. Igen. Most mehetek le megvizsgálni a testet. Haló? Mindenki kész? Látott már valaki hullát? Én se, úgyhogy de most alapvetően baj lehet. Az érzékeny nézők forduljanak el. An unusual wound, inflicted by a curved knife, which resulted in instant death, as the coroner's report says. Igen. An unusual wound. Azt már. According to the coroner, there were no cardiac problems nor lung congestion, but there were traces of fungus, possibly contracted from the Egyptian tombs. Oh. Foy. A gombásodott. The coroner observed no stomach nor liver disease, if we're to accept that Sir Rodney was an occasional drinker and 63 years of age. Ha, szóval alkalmi ivó volt. Igen. Oh. Ne nézd bele! Fúj! Megesz! Haló? Elveszel The bruising benne. is in lines. Fúj! The bruising is in lines. Hát, nem tudom. Fúj! Valami volt itt. Some light bruising, caused by a rope. They were caused by a rope around the waist. Sir Rodney was descending somewhere. Korábban megölték. Nem tudom. Egyébként indíték, ha volt az igazgatónak, szóval... I'm always... Úgyhogy én egyelőre azért őt se zárnám ki. Az alkalmazottját azt azért zárnám ki, igazából ő ott sem volt, mikor a gyilkosság történt. Hát nem tudom, bonyolult a dolog. Egyelőre gyilkos fegyverünk sincsen. Please escort this suspect for interrogation. Good day to you, sir. My name is Sherlock Holmes, and I am assisting the police with their investigation of the murder of Sir Rodney Bentcliffe. Would you mind if I asked you a few questions? Not at all, Mr. Holmes. My name is Percival Blinkhorn. Na. Vizsgáljuk meg. Figyelő tekintet, figyelmes. Aha. Akkor itt nem lehet megtéveszteni. Rozsdás kapcsolókot munkaruházott. Szóval nem egy vagyonos emberről beszélünk. Ott valami. Bőrkeményedés. Munkás ember.
amit nem vettünk észre. Igen. Ha, ott van. Földmunkákat végzett, tehát lehet, hogy ő is részt vett az ásatáson. What is your occupation? I'm an archaeologist, specializing in the Roman period. I'm working on several excavation sites at present, including the baths at Strand Lane. Can you tell me more about the baths? Well, we're hoping to retrieve a great many interesting artifacts from the site, and to list any items of value before their eventual restoration and exhibition. And has it been successful? It has, thanks to Sir Rodney. Ha. Sir Rodney. What was your relationship with Sir Rodney? Well, I couldn't say that he was a kind man, no. But he was talented. I felt a great admiration for him, I must say. Was it your first collaboration? I had met Sir Rodney briefly once in Egypt, and I'd shared my researches with him. Surprisingly, my work did convince him to come here. He arrived only a couple of months ago. Surprisingly? Well, Sir Rodney was a cold man, and so very secretive too. But I learned so much from him. I can't believe that he's dead. Szóval akkor ők már korábban is találkoztak. Can you tell me what you saw today? Well, we entered the steam room and we all went to sit down. The steam was particularly dense, and I didn't see anything much further after that. I just heard Mr. Garrow shouting, but we all ran for the door and bumped into each other. I was very alarmed by this point. What did you do? Well, the door was stuck, and with all the steam, it was quite frightening. I was barely able to see my own feet. Garrow was covered in blood. Do you believe that Garrow killed Sir Rodney? Oh, no. Garrow couldn't harm a fly. Érdekes, hogy nem látott az óra hegyéig sem. Azt meglátta, hogy véres volt. Haló? Can you recall any recent event that would occur to you now as being a little strange? Well, yesterday we had a small argument. Oh. Is that all? No. Sir Rodney informed me that he was to attend the London Archaeological Congress with me. Then he advised me of quite the opposite. And rather aggressively, too. Huh. Gyűrű? Do you recognize this ring? Certainly. It's the famous Aswan ring. Sir Rodney brought it back from his last campaign in Egypt. And he kept it for himself? Sir Rodney has had his own particular ideas of archaeology. Szóval elvitte az egyik ásatásról. What can you tell me about Garrow? Well, he always looks so sad. And he has been acting strangely lately. He complains about voices and visions. I will keep an eye on him because I'm worried. Mondom én, hogy füvezik. How well were your researchers progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Római pénzérnek. Nem. How well were your researchers progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Az sem volt helyes, haló. How well were your researchers progressing before Sir Rodney's arrival? Nem lehet Rather well. Hát nem hiszem el, haló. How well were your researchers progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Már csak egy maradt, úgyhogy no problemo. How well were your researchers progressing before Sir Rodney's arrival? Rather well. Mit kell levele? This letter reveals that Sir Gregory was prepared to put a stop to your work. Yes. But since Sir Rodney's arrival, he had calmed down. He allowed us to work.
I'm not sure what they agreed on. What will happen now that Sir Rodney is dead? Well, I haven't thought about that. But if it's needed, I will fight to defend Sir Rodney's expectations. We discovered some melted silver in the brazier. Did you put it there? No. Silver, you say? No, I don't know how it got there. Did you place the bottle of champagne in the changing room? No, I did not. Szóval nem ő tette. I'm not sure that I can be helpful at the moment. Na, beszéljünk. Please escort this suspect for interrogation. Sok mindent nem tudtunk meg róla, csak azt, hogy korábban ők dolgoztak Good day to you, együtt Sir Gregory. egyébként. My name is Sherlock Holmes. I'm assisting the police with their investigation of the murder that took place this morning. Would you mind answering a few questions? Tell me, Mr. Holmes, will I need to stay here for very much longer? Rengeteg ideig, ha így pofázol. Ha rajtam múlik, bezáratlak örök életre. Főleg, ha ilyen nagy a pofád. Hát szégyeld el magad, jó? Aranylánc, kasmír mellény, elég vagyonos ember. Arisztokrata, gyökerek. Hát ugye ezt másképp is lehet mondani, de van benne némi igazság. Ha. Arrogáns tekintet. Hát még a nagy képű minden eredeti. Valamit nem vettem észre még. Szájforma utálat. Hát de nagy képű is vagy, meg itt hát ez... You are the manager of the baths, is that correct? Yes. I'm passionate about archaeology. I wanted to restore the ruins. My ambition is to open the baths to the public. Living archaeology can be a profitable business, although now I'm not so sure. I see. When do you wish to begin using the baths? When the archaeological researches are over, I will be free to complete the restoration. It is the usual process. What was your relationship with Sir Rodney Bentcliffe? We were not particularly close. He had an unpleasant temperament. Suspicious, authoritarian, unkind. People possessed by genius may be forgiven for their nature, but not by me. Was he obstructive? Not at all. Everything he did led us to greater success. He helped us increase the potential of the building. Please tell me what happened this morning. The test that we performed this morning was a success. The steam was working well. But then, of course, that awful murder. What did you see? The steam was too thick to see anything. But ask Garrow. He saw the body first. Had Sir Rodney exhibited any recent strange behavior? Look, I'm not a suspicious fellow, but I think that he had professional interests elsewhere that he did not wish us to know about. Why should you think that? Where? I have no idea. But after all, it was not my business. How was the work progressing before Sir Rodney's arrival? Rather slowly, I would say.